mountainbike-ozni fogunk, de nem a megszokott körülmények között, hanem a városban. Fontosabb az a sisak használata, és szerintem föl is veszem. Na, hogy most már rajtam is van a sisak, akkor én amondó vagyok, hogy melegítsünk be itt a csodálatos kis erdőbe. Na srácok, végeztünk a kis erdőbe, aztán most úton vagyunk, keresünk még ilyen ugrókat, lépcsőket, meg ilyesmit. Srácok, itt jó, de rossz itt az úti is sok. Lesz egy jó kis lépcső, megnézzük, meg itt még a környéken nézzünk pár helyet, úgyhogy majd látni fogjátok. Srácok, ezt engedjük el, menjünk a kövire. Adom. Srácok, már érkeztünk ide a kövi helyszínre, úgyhogy itt van pár lépcső, ilyen kis földút, aminek a széle egy ugrató, majd láthatjátok, hogy én majd megyek. Srácok, ezen a részen még egy hely van, amit fel tudok menni, még hozzá az a lépcső ott előttem. Na akkor hogy mondjak egy pár műszaki adatot erről a bicikliről, ilyen alapabb dolgokat. Na szóval, ugye ez egy Cortec X-Vet típusú mountain bike, hidrós fékekkel, 2x8 fokozatos sebváltóval, fényvisszaverő, teleszkóp, az nagyon jó rajta, vékonyabb pajtatergumik vannak rajta, nagyjából ennyi. Menjünk is a következő helyszínünkre, ami még nem tudom mi lesz. Itt is vagyunk a kövi helyszínen, amit mi csak úgy hívunk, hogy pingpong a mögöttem található asztal miatt patkákkal és ilyen gyökerek által feltúrt betonnal találkozhatunk. Úgyhogy szerintem nézzük is meg a helyet. Srácok, szerintem ez a hely ennyi lett volna, úgyhogy megyek és akkor még keresek pár helyet. Remélem találok itt, hát biztos van még itt jó hely a városban, úgyhogy let's go! Ugye itt van az ugró, láthattátok, már ugrottam rajta párat, eddig ez a kedvencem. Az a legrosszabb benne, hogy itt fel kell gyorsulni. És fűvel nem túl kellemes felgyorsulni biciklivel. Indult a pintikát fárasztó. Ismét itt vagyunk a jó idővel, mivel az előző pár hétben és az előtt lévő napokban elég szar idő volt, esett az eső, leülés volt minden, úgyhogy most nézzünk még pár helyet, pár lépcsőt, ugrót, meg ilyesmit. Videó lett, úgyhogy köszönjük, hogyha megnézted, dobd rá egy lájkot és iratkozz fel, talál a kövi videóban, én Gerix voltam, ciao.